A zenekar búcsúzik a közönségtől, és köszönetet mondanak a fergeteges hangulatért. A lelkes rajongótábor azonban nem tágít. Következik a ráadás. Új lemezünk címadó dala, a Kés Villa Anál. A tévében már tombol a végzet, pedig forró csatorna kellene a népnek, ahol hosszú patakokban csorogna az ondó, és a Krisztus Zsuzsi lenne a legjobb bemondó. Elmondaná azt nekünk, a szex az milyen jó, nem kell hozzá melbedobás, nem kell fotó, s ha egy nő testéről leszel, nem kell fakanál, nem kell hozzá semmi más, csak Kés Villa Anál. S mi kell még, hogy jól érezd magad, egy ügyes kéz, meg farkon ragad, és beszélhetnénk magasztosan, vagy mondhatjuk parasztosan, hogy nem kőfakanál, csak Kés Villa Anál. Egy jó kis végbélkő, az se baj, ha nő. A tévében már tombol a végzet, pedig pornó csatorna kellene a népnek, ahol hosszú patakokban csorogna az ondó, és a Krisztus Zsuzsi lenne a legjobb bemondó. Elmondaná azt nekünk, a szex az milyen jó, elmondaná azt is, ami el nem mondható, elmesélné azt nekünk, hogy jó az animál, nem kell hozzá semmi más, csak Kés Villa Anál. Mi kell még, hogy jól érezd magad, egy ügyes kéz, mely farkon ragad, és 2000-rel rángatja a gyíkot, addig húzza, amíg bírod. Nem kőfakanál, csak Kés Villa Anál. Egy jó kis végbélkő, az se baj, ha nő. Nem kőfakanál, csak Kés Villa Anál. Egy jó kis végbélkő, az se baj, ha nő. Nem kőfakanál, csak Kés Villa Anál. Egy jó kis végbélkő, az se baj, ha nő. Spasiba, továrosi. Köszönjük, hölgyeim és uraim, a zenekar végleg elköszön, reméljük kitűnően szórakoztak, búcsúzik önöktől Fábián Sebastian, Hit Rádió, Moszkva.